És tudjátok mit? Győzni is fogunk. Igen, még ha személyesen is kell érte kivernem minden tag farkát a nézőtéren. Az nagyon sok farok. És nekünk csak 10 percünk lesz majd, szóval... Szóval ez szopás, ugye? Igen, ha egyszerre 2 farkat cincál is, lesz vagy 800 faszi a teremben, szóval 400-szor tovább tart, mint egy sima matyi. Hogy mi? Egy sima matyi. Végül is tök mindegy, de elméletileg az összidő egyenlő 400-szor sima matyi 2 farokkal. De ha egyszerre 4 dákót fogna, akkor felezhetnénk az időt. De hogy fog meg 4-et? 2 keze van, az egyszerre 2, nem? Nem, 2 tag áll 2 oldalt, farokkal egymással szemben, és ő végigkeni nekik. 4, látod? Ó, középről kifelé. Így már világos. Mintha súlyzót fogna. Igen, szóval a cél az elméletileg, hogy csökkentsük az időt. Tehát 800 tag szorozva az átlag matyi idővel, a végén pedig osztva 4-jel. Persze előtte tornasorba kellene állítani őket a farok magasság miatt. De nem a test magasságuk számít. A távolság, ami nekünk fontos, az a dákó és a föld. Legyen DF szakasz. Jézusom. És ha az egyik farka elég hosszú, akkor fel- vagy lehajlíthatnám egy eltérő DF szakaszhoz. Minél hosszabb, annál nagyobb értéket hidalhat át. És még úgy is verhetném nekik egy mozdulattal. Csak nem vízszintesen csinálnám. A DF szakasz 1 alatt egyenlő DF szakasz 2 alatt, a DF szakasz 3 alatt egyenlő DF szakasz 4 alatt. Az elhosszúság megadja a mindig állandó állásszöget, az legyen θ D. És az orgazmus küszöbnek adunk egy lambda I alatt érték. Milyen hülye vagyok. Középről ki! Középről ki! Középről ki! Jézusom! Hogy láttam ilyen? Srácok, az átmérő eltérése hatással van Erik szimultán farokverő képességére? Öcsém, igen, azt hiszem, igen. Még szép, hogy hatással van. Idő az orgazmusig, azaz T2O. Egyeznie kell minden farokpárnál, különben egy eldurrant patronra pazarolnám a mozdulatait. Nem, ha menet közben cserélnek, éppen akkor, amikor a kezed az egyiknél ráránt, hogy a másik oldalon ne pazarolj energiát. De úgy gondolom, hogy ezzel jól lehetne mérni a kitartást. Fiúk! Richard már 2 órája bezárkózott ide. Szerintetek jól van? Ugye nem azt mondod... Eléggé kiütötte a dolog. Gyerünk, kifelé. Nyomás. Ilyen az, amikor valaki transzba esik a soktól.